Hello, sziasztok! Levi vagyok, és ez itt az LDZ, a brigád. Most csak Domi játszik. Megint csak Christian Cage van. És bum. Aki most feláll, fekete, és aki most leugrott. Zombi egy kicsit. Arrébb veszed a fejed, légy zombi. Szia, mondja! Köszi. Ez is egy pankráció videó. TMI. Figyelj csak, hát ma dolgoznak ők, úgyhogy ma biztos, hogy nem tudnak oda menni. Hát de ki vagy bácsi? Mert egész héten dolgoznak, nem? Mi ez ennyire sürgős, hogy hétvégén kell megoldani? De ki vagy? A bézba ütősz? Aha. Puff, mind a hármat. Villangópark, ez merre? Ja, tudom melyik van. Merre van, aha, de nem voltunk ott. Inkább hétfőre beszélve, ha lebeszéled, mert most ők az, hogy egy egész hétvégén dolgoznak, és már vasárnap nem akarom, hogy izé. Legalább akkor pihenjenek. Pár napot nem. Aha. Jó, hát ez... Jó. Na, jó. Ne, zombi, ne! Zombi! Azt akkor elrakjuk. Az jó, addig kibírja. Persze, nyugodtan. Na, most szólni, hogy hányra kell megint meg, hogy így érzem, jó? Jó, de nehéz régen tudjam, hanem majd nincs. Ezt egy videó? Mindegy, jó? Igen. Egyeztessen. Aha, figyelj, akkor beszéljük, meg inkább beszéljenek, hogy hétfőn oda megyünk mondjuk 9-re. Puff. Igen, és akkor ez így tuti, nem kell akkor már telefonálgatni. Jó? Puff. Hétfő 9 is megyünk megcsinálni, jó? És majd a címet, csak nem a címet, aztán kapni majd adni. Hova? Jó. Oké, mindegy, azért beszéljünk, és akkor mondd meg neki, hogy hétfő 9, jó? Oké, köszönöm Józsikám, oké, köszi, ciao, szia. Hogy kidobta a dagadtat. Hát szerintem ennyi is lenne. Hát még nem ennyi. Majd fél perc. Akkor szerintem ennyi is lenne a videó. Remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, nyomjatok egy like-ot. Én Levi voltam, az LDZ, a brigád volt.